The Swiss Peasant. A svájci paraszt. A short story written by Mary Wollstonecraft Shelley and read for you in both Hungarian and English. Please enjoy. Why is the mind of man so apt to be swayed by contraries? Miért olyan hajlamos az emberi elme arra, hogy ellentétes irányok befolyásolják? Why does the imagination forever paint the impossible in glittering tints, and the hearts of wayward mortals cling, with the greatest tenacity, to what, eel-like, is bent on escaping from their grasp? Miért festi a képzelet örökké csillogó színekbe a lehetetlent, és miért ragaszkodnak a szeszélyes halandók oly makacsul ahhoz, ami angolna módjára mindenáron ki akar siklani a kezükből? Why, to bring the matter home, is solitude abhorrent to me, now that I enjoy it in perfection? És miért van az, hogy, a kérdést közelebbről szemlélve, éppen most viszolygok a magánytól, amikor tökéletesen kiélvezhetném azt? I have apostrophized the coy nymph in ballrooms, when the bright lamps of heaven were shamed by brighter earth stars, and lamented her absence at a picnic party, where the nightingale was silenced by the fiddle. Hányszor szólítottam meg a félénk nimfát báltermekben, amikor az ég fényes lámpásait elhomályosították a földi csillagok ragyogói, és hányszor sajnáltam a távollétét egy pikniken, ahol a hegedű elnémította a csalogányt. And now, O solitude, I abjure thee in thy fitting temple in Switzerland among cloud-piercing mountains, by the resounding waves of the isle-surrounding lake. És most, ó, magány! Megtagadlak a számodra méltó templomban, Svájcban, a felhőkig nyúló hegyek között, a szigetekkel tarkított tó vízhangos hullámainál. I am beside the waters of Uri, where Tell lived in Brunnen, where the Swiss patriots swore to die for freedom. Az Uri tó partján vagyok, ott, ahol Tell élt, Brunnenben, ahol a svájci hazafiak megesküdtek, hogy meghalnak a szabadságért. It rains, magic word to destroy the spell to which these words give rise. The clouds envelop the hills, the white mists veil the ravines. There is a roar and a splash in my ears, and now and then the vapors break and scatter themselves, and I see something dark between, which is the hoar side of a dark precipice, but which might as well be the turf stack or old wall that bounded Cumberland's view as he wrote the Wheel of Fortune. Esik az eső, ez a varázsige, mely porrá zúzza a fenti szavak által keltett bűbájt, felhők burkolják a hegyeket, fehér párák vonják be a szurdokokat, fülemben mora és csobogás hangzik, és olykor-olykor szétszakadnak a ködök, megsejtetve valami sötét formát a régi sziklafal oldalából. Ami ugyanúgy lehetne egy tőzekkupac vagy öreg fal is, mint amit Chamberlain látott maga előtt, amikor a szerencse kerekét írta. The sole book that I possess is The Prisoner of Chillon. Az egyetlen könyv, ami nálam van, a Chilloni fogoly. I have read it through 3 times within an hour. 1 óra alatt 3-szor is elolvastam. Its noble author composed it to beguile weary hours like these when he remained rain-bound for 3 days in a little inn on the shores of the Lake of Geneva, and cannot I, following with unequal steps, so cheat the minutes in this dim spot? Nemes szerzője éppen az ilyen fárasztó órák elütésére írta, amikor 3 napon át tartotta fogva az eső egy Genfi tóparti kisfogadóban. És vajon én, ha nem is olyan mesteri módon, de mégis hasonlóan elűzhetném-e a perceket ezen a homályos helyen? I never, by the by, could invent the commonest incident. Egyébként sosem voltam képes a legegyszerűbb történetet sem kitalálni. As a man of honor, of course I never lie. But as a nursery child and schoolboy, I never did. Simply as I remember, because I never could concoct one. But a true tale was lately narrated to me by its very heroine, the incidents of which haunt my memory, adorned as they were by her animated looks and soft silvery accent. Becsületes ember lévén, természetesen sohasem hazudok, de már kisgyerekként és iskolásként sem hazudtam, emlékeim szerint azért, mert sosem tudtam egy történetet sem kitalálni. Ám nemrég elmesélt nekem valaki egy igaz történetet, éppen annak hősnője, és az események, melyekről szólt, kísértenek azóta is. Főként, hogy elbűvölő tekintete és lágy, ezüstösen csengő hanghordozása díszítette előadását. Let me try to record them, stripped though they must be of their greatest charm.
Megpróbálom feljegyezni. Jól lehet megfosztva őket a legnagyobb bájuktól. I was, but a week ago, traveling with my friend Ashburn in a kapee, in the district of Subiaco, in the ecclesiastical territory. Alig egy hete barátommal, Ashburnnel utaztam egy kópéje kocsiban, Subiaco környékén, az egyházi állam területén. We were jolted along a rough ravine, through which the river Anio sped, and beetling mountains and shady trees, a distant convent and a picturesque cell on a hill, formed a view which so awoke the pictorial propensities of my friend, that he stopped the kapee, though we were assured that we should never reach our inn by nightfall, and that the road was dangerous in the dark, took out his portfolio and began to sketch. Egy sziklás szurdokban döcögtünk végig, melyen az Anio folyó vágtatott keresztül. Meredek hegyek és árnyas fák, egy távoli kolostor és egy festői remetelak a domboldalon olyan látványt nyújtottak, hogy barátomban felé lett a rajzolási kedv, és megállítatta a kocsit. Noha. Figyelmeztettek, hogy sötétedés előtt nem érünk a fogadónkba, és az út éjjel veszélyes. Elővette a vázlatfüzetét, és rajzolni kezdett. As he drew, I continued to speak in support of an argument we had entered upon before. Miközben ő rajzolt, én tovább vittem azt az érvelést, amelyet korábban elkezdtünk. I had been complaining of the commonplace and ennui of life. Éppen az élet egyhangúságára és unalmára panaszkodtam. Ashburn insisted that our existence was only too full of variety and change, tragic variety and wondrous incredible change. Ashburn azt hajtogatta, hogy életünk inkább túlzottan is bővelkedik változatosságban és fordulatokban, tragikus fordulatokban és csodálatos, hihetetlen átváltozásokban. Even, said the painter, as sky and earth and water seem forever the same to the vulgar eye, and yet to the gifted one assume a thousand various guises and hues, now robed in purple, now shrouded in black, now resplendent with living gold, and anon sinking into sober and unobtrusive grey. So do our mortal lives change and vary. Ahogy mondta a festő, az ég, a föld és a víz a közönséges szemlélő számára örökké ugyanolyan, mégis a művészi látás számára ezerszínű arcot ölt, olykor bíborszínű, máskor feketében komorlik, vagy aranyló pompával ragyog, majd visszahúzódó szürkébe vált. Úgy változik és alakul a mi halandó életünk is. No living being among us but could tell a tale of soul-subduing joys and heart-consuming woes, worthy, had they their poet, of the imagination of Shakespeare or Goethe. Nincs közöttünk olyan élő lény, aki ne tudna mesélni lélekig ható boldogságról és szívet emésztő szenvedésről, melyek, ha volna költőjük, méltók lehetnének Shakespeare vagy Goethe fantáziájához. The veriest weather-worn cabin is a study for coloring, and the meanest peasant will offer all the acts of a drama in the apparently dull routine of his humble life. A legcsúnyább, időjárás tépázta kunyhó is tanulmány lehet a színek ábrázolására, és a legszegényebb paraszt is egy egész drámányi cselekménnyel szolgálhat látszólag egyhangú, szerény élete során. This is pure romance, I replied. Put it to the test. Ez tiszta romantika, feleltem. Tegyük próbára. Let us take, for example, yonder woman descending the mountain path. Vegyük példának azt az asszonyt ott, aki épp lefelé jön a hegyi ösvényen. What a figure, cried Ashburn. Oh, that she would stay thus but 1/4 of an hour. She has come down to bathe her child, her upturned face, her dark hair, her picturesque costume, the little plump fellow bestriding her, the rude scenery around. Mixedalek. Kiáltott fel Ashburn. Bárcsak maradna így negyed órácskát. Bizonyára azért jött le, hogy megfürdesse a gyermekét, felnéző arca, sötét haja, festői viselete, az a kis pufók lurkó, aki rajta csücsül, és a környező vadregényes táj. And the romantic tale she has to tell. Meg a romantikus történet, amit elmesélhet. I would wager a Louis that hers has been no common fate. Fogadnék egy Louisban, hogy az ő sorsa sem hétköznapi. She steps a goddess, her attitude, her looks, are all filled with majesty. Úgy lép, akár egy istennő, a tartása, a tekintete mind-mind fenséges.
I laughed at his enthusiasm and accepted his bet. Nevettem a lelkesedésén, és elfogadtam a fogadását. We hurried to join our fair peasantess, and thus formed acquaintance with Fanny Chalmont. Sietve odaléptünk a csinos parasztasszonyhoz, és így ismerkedtünk meg Fanny Chaumontnal. A sudden storm, as we were engaged conversing with her, came, driven down from the tempest-bearing hills, and she gave us a cordial invitation to her cottage. Miközben szóba elegyedtünk vele, hirtelen vihar tört ki a vihárt hordozó hegyek felől, mire ő barátságosan meghívott minket a házába. It was situated on a sunny yet sheltered slope. Az otthona egy napos, mégis védett lejtőn állt. There was a look of cheerfulness and essence about it, beyond what is usually met in that part of Switzerland, reminding me of the cottages of the inhabitants of the Free States. A ház vidám és jó módra utaló hangulatot árasztott, ami felülmúlta, amit Svájce vidékén általában látni lehet, és az olyan szabadállamok lakóinak házait juttatta eszembe. There also we found her husband. Ott találtuk a férjét is. I always feel curious to know on whom a woman, who bears the stamp of superior intellect, who is beautiful and refined, for peasant as she was, Fanny was both, has been induced to bestow herself. Mindig kíváncsi voltam, vajon egy olyan nő, akin a magas szintű értelem jelei látszanak, és aki gyönyörű, finom lelkű, legyen bármi paraszti sorban, mint Fanny, aki mindezt megtestesítette, kire ruházza hát a szerelmét. Louis Chalmont was considerably older than his wife. He was handsome, with brown lively eyes, curly chestnut hair, a visage embrowned by the sun, bearing every mark of having led an active, even an adventurous life. There was, besides, an expression which, if it were not ferocity, resembled it in his vivacious glances, and in the sternness of his deeply lined forehead, while she, in spite of her finely formed brow, her majestic person, and her large expressive eyes, looked softness and patience itself. Louis Chaumont jóval idősebb volt a feleségénél. Jóképű férfi, élénk, barna szemekkel, göndör gesztenyebarna hajjal, arcát a nap barnította meg, és minden vonása azt árulta el, hogy mozgalmas, kalandokkal teli életet élhetett. Tekintetében és a mély ráncokkal barázdált homlokának komorságában volt valami, ami, ha nem is egyértelműen vadság, de arra emlékeztetett. Míg a nő, jól lehet gyönyörűen formált homloka, méltóságteljes testalkata is nagy. Kifejező szemei voltak, mégis a szelídség és a türelem megtestesítőjének látszott. There was something incongruous in the pair, and more strangely matched they seemed when we heard their story. Volt valami ellentmondásos ebben a párban, és még furcsábbnak tűnt az összetartozásuk, miután meghallgattuk a történetüket. It lost me my Louis, but proved Fanny at once to be a fitting heroine for romance, and was a lesson, moreover, to teach the strange pranks love can play with us, mingling fire and water, blending in one harmonious concord the harsh bass and melodious tenor of two differently stringed instruments. Elvesztettem a fogadott aranyomat, de kiderült, hogy Fanny valóban romantikus hősnőnek való, és mindemellett leckét is kaptam arról, hogy szerelem milyen furcsa játékokat űz velünk, mikor egyesíti a tüzet és a vizet. S miként képes harmóniába foglalni két merőben különböző hangszer durva basszusát és lágy tenorját. Though their child was 5 years old, Fanny and her husband were attached to each other with the tenderness and passion of early love. They were happy. His faults were tempered by her angel disposition, and her too melancholy and feeling-fraught spirit was enlivened and made plastic to the purposes of this world by his energy and activity. Bár a gyermekük már 5 éves volt, Fanny és a férje még mindig a kezdő szerelem gyengétségével és szenvedélyével ragaszkodtak egymáshoz. Boldogok voltak. A férfi hibáit enyhítette a nő angyali természete. Az ő túlzottan mélabús és érzelmekkel teli lelkét pedig a férfi energiája és tevékenysége. Élettel telítette és alkalmazkodóvá tette a mindennapokhoz. Fanny was a Bernese by birth. She was the child of humble cottagers, one among a large family. Fanny berni származású volt. Egy szegény paraszt család gyermeke, ráadásul egy népes családtagja.
They lived on the brow of one summit and at the foot of another. Az egyik hegy csúcsának közelében és egy másik lábánál éltek. The snowy mountains were piled about them. Thaw-fed torrents brawled around. During the night a sound like thunder, a crash among the tempest-beaten pines would tell of an avalanche, or the snowdrift whirring past the lattice threatened to bury the little fabric. Mindenfelé hófötte hegyek magasodtak, és az olvadás duzzasztotta zúgó patakok vették körül őket. Éjszaka mennydörgésszerű hang és a téli vihar tépázta fenyők recsenése jelezte a lavina érkezését, vagy a szél süvítve hordta a havat az ablak előtt, fenyegetve, hogy betemeti a kis házukat. Winter was the season of peace in the deep valleys. Not so in the higher district. A tél a mély völgyekben a nyugalom időszaka volt, de nem így a magasabb vidékeken. The peasant was often kept waking by the soft falling snow which threatened insidiously to encroach on, and to overwhelm his habitation, or a straying cow would lead him far into the depths of the stormy hills, and his fearful family would count in agony the hours of his absence. A parasztembernek gyakran ébren kellett maradnia a puhán hulló hó miatt, amely alattomosan fenyegetett azzal, hogy betemeti a házát, vagy elcsatangolt tehén után kellett a viharvert hegyek mélyére mennie, miközben családja rettegve számolta a távollétében eltelt órákat. Perpetual hardship and danger, however, rather brutify than exalt the soul of man, and those of the Swiss who are most deeply planted among the rocky wilds are often stultified and sullen. A folyamatos nehézség és veszély azonban inkább eldurvítja, semmint felemeli az emberi lelket, és a sziklásvadon legmélyén élő svájciak közül sokan butává és mogorvává válnak. Fanny opened her youthful eyes and observation on this scene. Fanny ebben a környezetben nyitotta ki ifjú szemét, és itt kezdte megfigyelni a világot. She was one of those lovely children whose beauty is heartfelt but indescribable. Hers was the smooth, candid brow, the large hazel eyes, half soft, half wild, the round, dimpled cheek, the full, sensitive mouth, the pointed chin, and as framework to the picture, the luxuriant curly chestnut hair. And voice which is sweetest music. Olyan elbűvölő gyermek volt, akinek a szépsége szívig hatol, de szavakkal nehezen írható le. Sima. Őszinte homlok, nagy mogyorószín szemek, amelyek egyszerre lágyak és kissé vadak, kerek, gödröcskés orca, érzékeny, telt ajkak, hegyes áll, és, mint a kép kerete, dúsan göndörödő gesztenyebarna haj. Hozzá pedig a leglágyabb zenére emlékeztető hang. The exceeding beauty of little Fanny gained her the observation of the wife of the owner of the chateau which overlooked and commanded the district, and at 10 years of age she became a frequent visitor there. A kis Fanny rendkívüli szépsége felkeltette a környéket uraló kastély tulajdonosának felesége figyelmét, és 10 éves korától gyakori vendég lett ott. Fanny's little soul was love, so she soon twined herself round the kind lady's heart, became a pet with her husband, and the favorite playmate of their only son. Fanny kicsiny lelke telve volt szeretettel, így rövidesen teljesen belopta magát a jóságos asszony szívébe, a férjével is megkedveltette magát, és az egyetlen fiúk kedvenc játszótársává vált. One fete day Fanny had dined at the chateau. Egy ünnepnap Fanny a kastélyban ebédelt. It had been fine warm spring weather, but wind and storm came on with the setting sun. The snow began to fall thickly, and it was decided that Fanny must pass the night in the chateau. Kellemes, meleg tavaszi idő volt, de napnyugtakor feltámadt a szél és a vihar. Sűrűn hullani kezdett a hó, ezért úgy határoztak, hogy Fanny a kastélyban marad éjszakára. She had been unusually eager to return home, and when the tempest came on, she crept near her protectress, and begged to be sent to her mother. A szokásosnál is jobban vágyott haza, és amikor kitört a vihar, odakuporodott a jótevőjéhez, könyörögve, hogy engedjék haza az édesanyjához. Say impossible, Fanny pressed no further, but she clambered to a window, and looked out wistfully to where, hidden by the hills, her parents' cottage stood. C'est impossible, mondták neki. Fanny nem erősködött tovább, de felmászott az ablakhoz, és vágyakozva nézett arra a pontra, ahol a dombok takarásában ott állt szüleinek kunyhója. It was a fatal night for her.
The thunders of frequent avalanches, the roaring of torrents, the crash of trees, spoke of devastation, and her home was its chief prey. Végzetes éjszaka volt számára. A gyakori lavinák dörgése, a patakok zúgása, a fák recsegése mind pusztításról árulkodtak, és az ő otthona volt a legfőbb áldozat. Father, mother, brothers and sisters, not one survived. Apa, anya, testvérek, senki sem élte túl. Where the day before cottage and outhouse and flower garden had stood, the little lawn where she played, and the grove that sheltered her, there was now a monumental pile of snow, and the rocky path of a torrent. No trace remained, not one survivor to tell the tale. Ahol előző nap még ház, melléképület, virágos kert volt, meg az a kisgyep, ahol játszott, és az erdőcske, amely védelmezte, ott most már csak egy hatalmas hóbucka, valamint egy sziklás patakmeder volt. Semmi sem maradt, egyetlen túlélő sem maradt, aki elmondhatta volna, mi történt. From that night Fanny became a constant inmate of the chateau. Attól az éjszakától kezdve Fanny állandó lakója lett a kastélynak. It was Madame de Marville's project to give her a bourgeois education, which would raise her from the hardships of a peasant's life, and yet not elevate her above her natural position in society. Madame de Marville terve az volt, hogy polgári neveltetést adjon neki, mely által kiemelkedhet a paraszti élet nehézségei közül, de mégse emelkedjen feljebb annál a társadalmi szintnél, amelybe beleszületett. She was brought up kindly, but humbly. It was the virtues of her disposition which raised her in the eyes of all around her, not any ill-judged favor of her benefactress. Kedvesen, de szerény körülmények között nevelték. Jellemének erényei emelték fel a körülötte élők szemében, nem pedig jótékony védelmezőjének túlzó kegye. The night of the destruction of her family never passed away from her memory. It set a seal of untimely seriousness on her childish brow, awoke deep thoughts in her infant heart, and a strong resolve that while she lived, her beloved friends should find her, as far as her humble powers admitted, a source of good alone, a reason to rejoice that they had saved her from the destruction that had overwhelmed her family. A családja pusztulásának éjszakája sosem halványult el emlékezetéből. Idő előtt komoly kifejezést vésett gyermekhomlokára, mély gondolatokat ébresztett gyermeki szívében, és erős elhatározás szült benne. Amíg él, a szeretet jótevői, amennyire szerény képességei engedik, csak jót kapjanak tőle. Hogy legyen okuk örülni, amiért megmentették őt attól a végzettől, amely családját elnyelte. Thus Fanny grew up in beauty and in virtue. Így nőtt fel Fanny szépségben és erényben. Her smiles were as the rainbows of her native torrents. Her voice, her caresses, her light step, her unalterable sweetness and ceaseless devotion to the wishes of others, made her the idol of the family. Mosolyai a szülőföldjét idéző zuhatagok szivárványaihoz hasonlítottak. Hangja, gyengétsége, könnyed lépte, változatlan kedvessége és szüntelen odaadása mások kívánságai iránt a család bálványává tették őt. Henry, the only child of her protectors, was of her own age, or but a few months her senior. Henry, a jótevői egyetlen gyermeke, vele egykorú volt, vagy csak néhány hónappal idősebb. Every time Henry returned from school to visit his parents, he found Fanny more beautiful, more kind, more attractive than before, and the first passion his youthful heart knew was for the lovely peasant girl, whose virtues sanctified his home. Valahányszor Henry hazatért az iskolából, hogy meglátogassa a szüleit, mindig úgy érezte, hogy Fanny még szebb, kedvesebb, vonzóbb lett, mint korábban. Így az első szerelem, melyet fiatal szíve ismert, éppen egy gyönyörű parasztlány iránt lobbant fel, akinek erényei megszentelték az otthonát. A look, a gesture betrayed his secret to his mother. She turned a hasty glance on Fanny, and saw on her countenance innocence and confidence alone. Egyetlen pillantása, mozdulata elárulta titkát az édesanyjának. A nő sietve Fannyra nézett, és csak ártatlanságot meg bizalmat látott rajta. Half reassured, yet still fearful, Madame de Marville began to reflect on some cure for the threatened evil. Félig megnyugodva, ám mégis aggódva, Madame de Marville azon tűnődött, miként orvosolhatná a fenyegető veszedelmet.
She could not bear to send away Fanny. She was solicitous that her son should for the present reside in his home. Nem tudta elviselni azt a gondolatot, hogy elküldje Fannyt. Szerette volna, ha a fia egyelőre otthon marad. The lovely girl was perfectly unconscious of the sentiments of the young seigneur. But would she always continue so? A gyönyörű lány mit sem sejtett a fiatal úr érzelmeiről, de vajon örökké így maradhatott-e? And was the burning heart that warmed her gentle bosom to be forever insensible to the despotic and absorbing emotions of love? És vajon a lobogó szív, amely szelíd keblét melegítette, örökre érzéketlen maradhat-e a szerelem uralkodó és emésztő szenvedélye iránt? It was with wonder, and a curious mixture of disappointed maternal pride and real gladness, that the lady at length discovered a passion dawning in fair Fanny's heart for Louis Chaumont, a peasant some 10 years older than herself. Némi csodálkozással és furcsa, a csalódott anyai büszkeség és az őszinte öröm keverékével fedezte fel az asszony, hogy a szép Fanny szívében szerelem ébredt Louis Chaumont iránt, aki egy parasztember volt, körülbelül 10 évvel idősebb nála. It was natural that one with such high-wrought feelings as our heroine should love one to whom she could look up, and on whom to depend, rather than her childhood's playmate, the gay, thoughtless Henry. Természetes volt, hogy egy olyan kifinomult érzelmi világú lány, mint hősnőnk, inkább azt szeresse, akire felnézhet, és akiben támaszt talál, sem mint gyermekkori játszótársát, a vidám és meggondolatlan Henryt. Louis's family had been the victim of a moral ruin, as hers of a physical one. Louis családját erkölcsi romlás sújtotta, ahogy Fannyét természeti. They had been oppressed, reduced to poverty, driven from their homes by a feudal tyrant, and had come poor and forlorn from a distant district. Elnyomás, szegénység és egy feudális zsarnok kényszerű akarata űzte el őket otthonaikból, így egy távoli vidékről érkeztek szegényen, magukra hagyottan. His mother, accustomed to a bourgeois life, died broken-hearted. His father, a man of violent passions, nourished in his own and in his son's heart sentiments of hatred and revenge against the proud oppressors of the land. Az édesanyja, aki polgári létformához szokott, bánatában halt meg. Az apja pedig, heves indulatú ember lévén, mind saját, mind fia szívébe beleültette a gyűlölet és a bosszú gondolatát a föld gőgös elnyomóival szemben. They were obliged to labor hard, yet in the intervals of work, father and son would read or discourse concerning the ills attendant on humanity, and they traced all to the social system, which made the few the tyrants of the many. Keményen kellett dolgozniuk, de a munka szüneteiben apa és fia könyveket olvastak vagy egymással beszélgettek az emberiséget sújtó nyomorúságokról, és minden bajt arra a társadalmi rendszerre vezettek vissza, amely néhányaknak adta a hatalmat a többség felett. Louis was handsome, bold, and active. He excelled his compeers in every hardy exercise. His resolution, his daring made him, in spite of his poverty, a kind of leader among them. Louis jóképű, bátor és tevékeny volt. Mindenféle férfias próbában kitűnt a társai közül. Határozott szága és merészsége dacára szegénységének vezérré emelte őt körükben. He had many faults. He was too full of passion, of the spirit of resistance and revenge, but his heart was kind. His understanding, when not thwarted, strong, and the very depth of his feelings made him keenly susceptible to love. Sok hibája volt. Túlzottan telítve a szenvedély, az ellenállás és a bosszú szellemével. De a szíve jóságos volt, értelme, ha nem korlátozták, mély és erőteljes, és éppen az érzelmei mélysége tette őt különösen fogékonnyá a szerelemre. Fanny, in her simple but majestic beauty, in her soft kindness of manner, mingled with the profoundest sensibility, made a deep impression on the young man's heart. Fanny egyszerű, de fenséges szépségével, lágy, kedves modorával, melyet mély érzelmesség hatott át, erőteljes benyomást tett a fiatalember szívére. His converse, so different and so superior to those of his fellows, won her attention. A társainál merőben más és magasabb szintű beszélgetései felkeltették az ő figyelmét is. Hitherto Fanny had never given utterance to the secrets of her soul. Adig sosum fet fel lelka titkate.
Habitual respect held her silent with Madame, and Henry, as spirited and as heedless as a chamois, could ill understand her. But Louis became the depository of the many feelings which, piled up in secrecy and silence, were half awful to herself. He brought reason, or what he deemed such, to direct her heart-born conclusions. A madame iránt érzett megszokott tisztelet tartotta vissza attól, hogy beszéljen, és Henry, aki olyan fürge és meggondolatlan volt, mint egy zerge, nemigen értette őt. Ám Louis lett annak a sok érzésnek a letéteményese, melyek csendben és titokban rakódtak egymásra Fanny lelkében, s amelyek részben már őt magát is megrémítették. Louis pedig észt, vagy amit ő annak gondolt, adott hozzá, hogy irányítsa a lány szívből fakadó következtetéseit. To have heard them talk of life and death, and all it shows, you would have wondered by what freak philosophy had dressed herself in youth and a peasant's garb, and wandered from the schools to these untaught wilds. Ha hallotta volna őket az ember az életről, halálról és mindezek jelenségeiről beszélgetni, elcsodálkozott volna, miféle furcsa játék révén öltött magára a filozófia fiatalságot és paraszti ruhát, s miként kerülhetette tanulatlan hegyvidékre az iskolákból. Madame de Marville saw and encouraged this attachment. Madame de Marville észrevette és támogatta ezt a vonzalmat. Louis was not exactly the person she would have selected for Fanny, but he was the only being for whom she had ever evinced a predilection, and besides, the danger of a misalliance which threatened her own son rendered her eager to build an insurmountable wall between him and the object of his affections. Nem éppen Louist választotta volna Fanny számára, de ő volt az egyetlen, aki iránt a lány valaha is különösebb vonzalmat mutatott, és emellett az a veszély, hogy esetleg a saját fia házasodik majd rosszul, arra késztette, hogy szilárd, áthatolhatatlan falat húzzon a fiú és a vonzalma tárgya közé. Thus Fanny enjoyed the heart-gladdening pride of hearing her choice applauded and praised by the person she most respected and loved in the world. Így Fanny annak a szívet melengető büszkeségnek örülhetett, hogy a világon a leginkább tisztelt és szeretett személy helyezli és dicséri a választását. As yet, however, love had been covert, the soul but not the apparent body of their intercourse. A szerelem azonban még rejtve maradt. Lelkileg kötődtek, de nyíltan ez nem vált kifejezetté. Louis was kept in awe by this high-minded girl, and Fanny had not yet learned her own secret. Louis tiszteletteljes félelemmel tekintett erre a nemes lelkű lányra, és Fanny sem ismerte még felegészen a saját érzelmeit. It was Henry who made the discovery for them. Henry, who, with all the impetuosity of his vivacious character, contrived 1,000 ways to come between them, who, stung by jealousy to injustice, reviled Louis for his ruin, his poverty, his opinions, and brought the spirit of dissension to disquiet a mind entirely bent, as she imagined, on holy and pure thoughts. Henry volt az, aki kettejük helyett is felfedezte ezt az igazságot. Henry, aki élénk, heves természetének minden fortéját bevetette, hogy közéjük álljon. Akit a féltékenység igazságtalanságra ösztönzött, Louis-té pedig szidalmazta annak nyomorúságos helyzete, szegénysége és nézetei miatt. Viszályt hozva Fanny lelkébe, mely, a lány reménye szerint, csupán szent és tiszta gondolatokkal foglalkozott. Under this clash of passion, the action of the drama rapidly developed itself, and for nearly a year, a variety of scenes were acted among these secluded mountains of no interest save to the parties themselves, but to them fateful and engrossing. A szenvedélyeke csapódó összecsapása közepette hamarosan gyorsan bontakozott ki a dráma, és majdnem egy éven át játszódtak le különféle jelenetek a félreeső hegyek között, amelyek senkinek sem voltak érdekesek, csak is az érintetteknek, ám számukra végzetesnek és mindent elsöprőnek bizonyultak. Louis and Fanny exchanged vows, but that sufficed not. Louis és Fanny fogadalmat tettek egymásnak, de ez még nem volt elég. Fanny insisted on the right of treating with uniform kindness the son of her best friend, in spite of his injustice and insolence. Fanny ragaszkodott ahhoz a jogához, hogy változatlan kedvességgel bánjon legjobb barátnőjének fiával, annak igazságtalansága és szemtelensége ellenére is.
The young men were often, during the rural festivals, brought into angry collision. A falusi ünnepségek során a két fiatalember gyakran került dühös szóváltásba egymással. Fanny was the peacemaker, but a woman is the worst possible mediator between her rival lovers. Fanny volt a békítő, de egy nő a legrosszabb közvetítő vetélkedő szerelmesek között. Henry was sometimes irritated to complain to his father of Louis's presumption. Előfordult, hogy Henry felháborodásában panaszkodott apjának Louis szemtelenkedése miatt. The spirit of the French Revolution then awakening, rendered a peasant's assumptions peculiarly grating, and it required Madame de Marville's impartial gentleness to prevent Fanny's betrothed, as now he was almost considered, from being further oppressed. Az akkoriban ébredező francia forradalmi szellem különösen bántóvá tette a parasztmerészséget, és csak Madame de Marville pártatlan szelídségének volt köszönhető, hogy Fanny jegyesét, akit immár így tartottak számon, nem nyomták el még jobban. At length it was decided that Henry should absent himself for a time, and visit Paris. Végül úgy határoztak, hogy Henrynek egy időre távol kell maradnia, és Párizsba kell utaznia. He was enraged in the extreme by what he called his banishment. Végletekig feldühítette, hogy ezt száműzetésnek nevezte. Noble and generous as he naturally was, love was the tyrant of his soul, and drove him almost to crime. Bár alapvetően nemes lelkű és nagy lelkű volt, a szerelem zsarnokként uralta lelkét, s majdnem bűnbe sodorta. He entered into a fierce quarrel with his rival on the very eve of his departure. It ended in a scene of violence and bloodshed. Az indulása előestéjén heves vitába bonyolódott a riválisával, amely erőszakkal és vérontással végződött. No great real harm was done, but Monsieur de Marville, hitherto scarcely kept back from such a measure by his wife, suddenly obtained an order for Louis, his father had died a year before, to quit the territory within 12 hours. Valójában nem történt komolyabb baj, de Monsieur de Marville, akit eddig felesége tartott vissza eféle intézkedéstől, hirtelen elérte, hogy Louist, akinek az apja egy éve meghalt, 12 órán belül utasítsák ki a területről. Fanny was commanded, as she valued the favor of her friends, to give him up. Fannynak pedig, ha továbbra is számítani akart barátai jó indulatára, megparancsolták, hogy mondjon le róla. The young men were both gone before any intercession could avail, and that kind of peace which resembles desolation took possession of the château. Mindkét fiatalember eltűnt, mielőtt bármiféle közbenjárás segíthetett volna, és az a fajta csend telepedett a kastélyra, amely inkább hasonlított pusztulásra, mint békére. Aware of the part she had taken in encouraging Fanny's attachment to her peasant lover, Madame de Marville did not make herself a party to the tyranny of her husband. She requested only of her protégé to defer any decisive step, and not to quit her guardianship until the return of her son, which was to take place the following year. Mivel Madame de Marville tisztában volt azzal, hogy ő maga is közrejátszott Fanny paraszti szerelmének elősegítésében, nem volt hajlandó részt venni férje zsarnokoskodásában. Csak azt kérte védencétől, hogy halassza el bármiféle végleges döntést, és ne hagyja el az ő gyámságát. Amíg a fia vissza nem tér, ami a következő évben esedékes. Fanny consented to such a delay, although in doing so she had to resist the angry representations of her lover, who exacted that she should quit the roof of his oppressors. Fanny beleegyezett a halasztásba, noha ezzel szembe kellett szállni a szerelmese indulatos követelésével, aki megkívánta tőle, hogy hagyja el az elnyomóinak otthonát. It was galling to his proud spirit that she should continue to receive benefits from them, and injurious to his love that she should remain where his rival's name was the constant theme of discourse and the object of interest. Büszke lelkét nyomasztotta a tudat, hogy Fanny továbbra is a támogatásukat élvezi, és szerelmének is ártott, hogy a lány ott marad, ahol a riválisa neve állandó beszédétémát és figyelmet kapott. Fanny in vain represented her debt of gratitude, the absence of Henry, the impossibility that she could feel any undue sentiment towards the young seigneur. Not to hate him was a crime in Louis's eyes. Yet how, in spite of his ill conduct, could Fanny hate her childhood's playmate, her brother?
Fanny hiába hivatkozott hálájára, Henry távollétére, és arra, hogy képtelen bármiféle helytelen érzelmet táplálni a fiatal úr iránt. Louis szemében bűn volt, ha nem gyűlölte őt. De hogyan is gyűlölhette volna Fanny gyermekkorának játszótársát, testvérét, még ha rosszul is viselkedett? His violent passions excited to their utmost height jealousy and the sense of impotent indignation raging in his heart. Louis swore to revenge himself on the Marvilles, to forget and to abhor his mistress. His last words were a malediction on them, and a violent denunciation of scorn upon her. Heves szenvedélyei a tetőpontig szítódtak, féltékenység és tehetetlen harag tombolt benne. Louis megesküdött, hogy bosszút áll a Marville családon, és hogy elfelejti, sőt megveti Fannyt. Utolsó szavai átokkal illették a családot, és dühött megvetéssel fordult a lány felé. It will all be well yet, thought Fanny, as she strove to calm the tumultuous and painful emotions to which his intemperate passion gave rise. Még rendben lesz minden, gondolta Fanny, miközben próbálta lecsillapítani azt a viharos és fájdalmas érzelemáradatot, amit a férfi féktelen indulata keltett. Not only are storms the birth of the wild elements, but of the heart of man, and we can oppose patience and fortitude alone to their destructive violence. Nem csak a vadelemek szülik a viharokat, hanem az emberi szív is, és az egyetlen, amit tehetünk, hogy türelemmel és kitartással szállunk szembe pusztító erejükkel. A year will pass, I shall quit the chateau. Louis will acknowledge my truth, and retract his frightful words. Egy év eltelik, elhagyom a kastélyt. Louis belátja majd, hogy igaz voltam, és visszavonja rettentő szavait. She continued therefore to fulfill her duties cheerfully, not permitting her thoughts to dwell on the idea, that in spite of her struggles too painfully occupied her, the probability that Louis would in the end renounce or forget her, but committing her cause to the spirit of good. She trusted that its influence would in the end prevail. Ezért továbbra is vidáman végezte teendőit, és igyekezett nem rágódni azon a gondolaton, ami minden erőfeszítése ellenére is fájóan foglalkoztatta, hogy Louis talán végleg lemond róla vagy elfelejti őt. Hittel a jóság erejében bízott, hogy végül az győzedelmeskedik. She had, however, much to endure. For months passed, and no tidings reached her of Louis. Mégis sokat kellett szenvednie, mert hónapok teltek el anélkül, hogy Louisról bármiféle hírt kapott volna. Often she felt sick at heart. Often she became the prey of the darkest despair. Above all, her tender heart missed the fond attentions of love, the bliss of knowing that she bestowed happiness, and the unrestrained intercourse to which mutual affection had given rise. Gyakran elhagyta a remény, gyakran a legsötétebb kétségbeesés lett úrrá rajta, és mindenekelőtt gyengéd szíve hiányolta a szerelem figyelmes törődését, azt a boldogságot, hogy örömet adhat valakinek, és a kölcsönös vonzalom által megengedett szabad érintkezést. She cherished hope as a duty, and faith in love, rather than in her unjust and cruelly neglectful lover. Kötelességének érezte a reményt, és jobban hitt a szerelemben, mint igazságtalan, kíméletlenül elhanyagoló szerelmesében. It was a hard task, for she had nowhere to turn for consolation or encouragement. Nehéz feladat volt ez, mert sehol sem talált vigaszt vagy bátorítást. Madame de Marville marked with gladness the total separation between them. Madame de Marville örömmel szemlélte a két fiatal közti teljes szétválást. Now that the danger that threatened her son was averted, she relented having been influential in producing an attachment between Fanny and one whom she deemed unworthy of her. Most, hogy a fiát fenyegető veszély elhárult, megbánta, hogy elősegítette Fanny vonzalmát valaki iránt, akit méltatlannak tartott hozzá. She redoubled her kindness, and in the true continental fashion, tried to get up a match between her and someone among her many and more prosperous admirers. Kétszeresére növelte a kedvességét, és igazi kontinentális, módra megpróbálta összehozni Fannyt valamelyik módosabb udvarlójával. She failed, but did not despair, till she saw the poor girl's cheek grow pale and her vivacity desert her, as month after month passed away, and the very name of Louis appeared to be forgotten by all except herself.
Nem járt sikerrel, de nem is csüggett, egészen addig, amíg meg nem látta, hogy a szegény lány arca kifehéredik, és elhagyja élénksége, ahogy teltek múltak a hónapok, és rajta kívül úgy tűnt, mindenki más elfeledte Lóist. The stirring and terrible events that took place at this time in France added to Fanny's distress of mind. Azok a mozgalmas és rémisztő események, amelyek ekkoriban Franciaországban történtek, csak tovább fokozták Fanny lelki gyötrelmeit. She had been familiarized to the discussion of the theories, now attempted to be put in practice, by the conversations of Chaumont. Chaumonttal folytatott beszélgetései által már hozzászokott ahhoz, hogy azokat az elméleteket vitassák meg, melyeket most megpróbáltak a gyakorlatba ültetni. As each fresh account brought information of the guilty and sanguinary acts of men whose opinions were the same as those of her lover, her fears on his account increased. Valahányszor új hírek érkeztek a bűnös és vérontó cselekményekről, melyeket olyanok követtek el, akiknek a nézetei hasonlóak voltak a szerelméjéhez, az aggodalma csak nőtt a férfi iránt. In a few words, I shall hurry over this part of her story. Néhány szóban összefoglalva sietek átvágni történetének ezen szakaszán. Switzerland became agitated by the same commotions as tore the near kingdom. Svájcot is felkavarták azok a zavargások, amelyek a szomszédos királyságot széttépték. The peasantry rose in tumult. Acts of violence and blood were committed, at first at a distance from her retired valley, but gradually approaching its precincts, until at last the Tree of Liberty was set up in the neighboring village. A parasztság felkelt. Erőszakos és véres tettek követték egymást. Eleinte távolabb az ő eldugott völgyétől, de aztán egyre közelebb kerülve, míg végül a szabadság fáját a szomszédos faluban állították fel. Monsieur de Marville was an aristocrat of the most bigoted species. Monsieur de Marville az arisztokraták legelfogultabb fajtájához tartozott. In vain was the danger represented to him, and the unwarlike state of his retinue. Hiába figyelmeztették a veszélyre és arra, hogy a kísérete nem sok harci erőt képvisel. He armed them. He hurried down. He came unawares on the crowd who were proclaiming the triumph of liberty, rather by feasting than force. Felfegyverezte őket, lerohant velük a faluba, váratlanul rontott rá a tömegre, akik inkább ünnepléssel, mint erőszakkal hirdették a szabadság diadalát. On the first attack, they were dispersed, and one or two among them were wounded. The pole they had gathered round was uprooted, the emblematic cap trampled to the earth. Az első támadás nyomán a tömeg szétszaladt, egy-két ember megsérült. A póznát, amely körül gyülekeztek, kidöntötték, a dzselképül szolgáló sapkát pedig a földre tiporták. The governor returned victorious to his chateau. A kormányzó diadalmasan tért vissza a kastélyába. This act of violence on his part seemed the match to fire a train of organized resistance to his authority, of which none had dreamt before. Ez az erőszakos cselekedet úgy hatott, mint a szikra, amely meggyújtotta a szervezett ellenállás kanócát az ő hatalma ellen. Olyasmit, amire korábban senki sem gondolt. Strangers from other cantons thronged into the valley. Rustic labors were cast aside. Popular assemblies were held, and the peasants exercised in the use of arms. Idegenek áramlottak más kantonokból a völgybe. A paraszti munka félbeszakadt. Népgyűléseket tartottak, és a parasztok harci gyakorlatokat folytattak. One was coming to place himself at their head, it was said, who had been a party in the tumults at Geneva. Azt beszélték, hogy valaki érkezik, aki a genfi zavargásokban is részt vett, és most az élükre fog elni. Louis Chaumont was coming, the champion of liberty, the sworn enemy of M. de Marville. Louis Chaumont John a Sabatsag Bajnoka, Monsieur de Marville Escut Ellensage. The influence of his presence soon became manifest. Jelenlétének hatása hamar nyilvánvalóvá vált. The inhabitants of the chateau were besieged. Ostrom alá került a kastély. If one ventured beyond a certain limit, he was assailed. Ha valaki túllépett egy bizonyos határt, azonnal megtámadták.
It was the resolve of Louis that all within its walls should surrender themselves to his mercy. Louis elhatározta, hogy mindenki, aki a falak közt tartózkodik, adja meg magát az ő kegyelmének. What that might be, the proud curl of his lip and the fire that glanced from his dark eyes rendered scarcely problematic. Hogy ez milyen kegyelem lehet, azt az ajka gőgös íve és sötét szemének lobbanó tüze aligha tette kétségessé. Fanny would not believe the worst of her lover, but Monsieur and Madame de Marville, no longer restrained by any delicacy, spoke of the leveller in unmeasured terms of abhorrence, comparing him to the monsters who then reigned in France, while the danger they incurred through him added a bitter sting to their words. Fanny nem akarta elhinni a legrosszabbat a szerelméről, de Monsieur és Madame de Marville, akiket már semmi tapintat nem fékezett, a legaljasabb undorral szóltak a gyújtogatóról, a Franciaországban uralkodó szörnyetegekhez hasonlítva őt. És a rájuk leselkedő veszély csak még keserűbbé tette szavaikat. The peril grew each day. Famine began to make its appearance in the château, while the intelligence which some of the more friendly peasants brought was indicative of preparations for a regular attack of the most formidable nature. A veszély napról napra nőtt. Éhínség kezdett mutatkozni a kastélyban, a barátságosabb parasztok által hozott hírek pedig arra utaltak, hogy minden készen áll egy szabályos és igen félelmetes támadásra. A summons at last came from the insurgents. Végül megérkezett a felkelők felszólítása. They were resolved to destroy the emblem of their slavery, the feudal halls of their tyrants. Elhatározták, hogy megsemmisítik az elnyomásuk gyelképét, az uralkodóik feudális palotáit. They declared their intention of firing the château the next day, and called on all within to deliver themselves up, if they would not be buried in its ruins. Közölték, hogy másnap felgyújtják a kastélyt, és felszólították a bent lévőket, hogy adják meg magukat, ha nem akarnak odaveszni a romok alatt. They offered their lives and free leave to depart to all, save the governor himself, who must place himself unconditionally at the mercy of their leader. Életet és szabad elvonulást ígértek mindenkinek, kivéve magát a kormányzót, akinek feltétel nélkül a vezetőjük kezébe kellett adnia magát. The wretch, exclaimed his lady, who thirsts for your blood, fly. If there is yet time for flight, we, you see, are safe, fly. Nor suffer these cruel dastards to boast of having murdered you. Az a gazember, kiáltott fel a felesége, aki a véredre szomjazik. Menekülj, ha van még idő. Mi, mint látod, biztonságban vagyunk. Fusson el, ne hagyja, hogy ezek az aljasok azzal kérkedhessenek, hogy megöltek. De Marville yielded to these entreaties and representations. De Marville végül engedette kéréseknek és figyelmeztetéseknek. He had sent for a military force to aid him. It had been denied. Katonai segítséget kért, de megtagadták. He saw that he himself, as the detested person, was the cause of danger to his family. Belátta, hogy ő maga, mint gyűlölt személy, okozza a családját fenyegető veszélyt. It was therefore agreed that he should seek a chalet situated on a mountain 10 leagues distant, where he might lie concealed till his family joined him. Megállapodtak, hogy elmenekül egy 10 ligányira lévő, hegyen álló kunyhóba, ahol elrejtőzhet, amíg a családja is oda nem jut. Accordingly, in a base disguise, he quitted at midnight the walls he was unable to defend, a miserable night for the unfortunate beings left behind. Ennek megfelelően, éjfélkor, megvetendő álöltözetben hagyta el a falakat, melyeket nem tudott megvédeni. Szörnyű éjszaka volt ez az ott maradt szerencsétlenek számára. The coming day was to witness the destruction of their home, and they, beggars in the world, were to wander through the inhospitable mountains, till with caution and terror, they could unobserved reach the remote and miserable chalet, and learn the fate of the unhappy fugitive. A következő napnak kellett tanúskodnia otthonuk pusztulásáról, és ők, földönfutókként, arra kényszerültek, hogy átvándoroljanak a barátságtalan hegyeken, míg végül óvatosan és rettegve észrevétlenül elérik a távoli, nyomorúságos kunyhót,
ahol megtudhatják a szerencsétlen menekült sorsát. It was a sleepless night for all. Senki sem aludt ezen az éjszakán. To add to Madame's agony, she knew that her son's life was in danger in Paris, that he had been denounced, and though yet untaken, his escape was still uncertain. Madame szenvedését fokozta a tudat, hogy fiának élete Párizsban veszélyben forog, följelentették. És bár még nem fogták el, menekülése kérdéses volt. From the turret of the castle that, situated high on a rock, commanded the valley below, she sat the livelong night watching for every sound, fearful of some shout, some report of firearms, which would announce the capture of her husband. A kastély magas sziklán álló tornyából, mely uralta az alant elterülő völgyet, virrasztott egész éjjel, minden neszre fülelve, rettegve, hogy egyszer csak kiáltás vagy fegyverdördülés jelzi majd férje elfogását. It was September. The nights were chill, pale and trembling, she saw day break over the hills. Szeptember volt. Az éjszakák hidegek. Sápadtan és reszketve látta, ahogy felvirrad a nap a hegyek fölött. Fanny had busied herself during these anxious hours by preparing for their departure. The terrified domestics had already fled. She, the lady, and the old lame gardener were all that remained. Fanny az aggódás eme óráiban a távozás előkészítésével foglalta el magát. A rémült cselédek már elmenekültek. Ő, az úrnő és az öreg sánta kertész maradtak egyedül. At dawn she brought forth the mule, and harnessed him to the rude vehicle which was to convey them to their place of refuge. Hajnalban elővezette az öszvért, és befogta abba a kezdetleges kocsiba, amely menedékhelyükre szállította volna őket. Whatever was most valuable in the chateau had already been sent away long before, or was secreted. A few necessaries alone she provided. A kastélyból már régebben elszállították vagy elrejtették a legértékesebb tárgyakat. Ő csak néhány nélkülözhetetlen holmit készített össze. And now she ascended the turret stairs, and stood before her protectress, announcing that all was ready, and that they must depart. Most felment a torony lépcsőin, és megjelent a jótevője előtt, közölve, hogy minden készen áll, indulniuk kell. At this last moment, Madame de Marville appeared deprived of strength. She strove to rise, she sank to the ground in a fit. Ezen az utolsó pillanaton Madame de Marville mintha elvesztette volna minden erejét. Próbált felállni, de összeesett ájultan. Forgetful of her deserted state, Fanny called aloud for help, and then her heart beat wildly as a quick, youthful step was heard on the stairs. Elfeledkezve az elhagyatott helyzetükről, Fanny hangosan segítségért kiáltott, majd hevesen megdobbant a szíve, amikor fiatalos, fürge lépéseket hallott a lépcsőn. Who could he be? Would he come to insult their wretchedness? He, the author of their woe. Ki lehet az? Az jön, hogy gúnyt űzzön nyomorukból. Ő, aki okozta a szenvedésüket. The first glance changed the object of her terror. Az első pillantás rögtön megváltoztatta félelmének tárgyát. Henry flew to his mother's side, and with broken exclamations and agitated questions, demanded an explanation of what he saw. Henry rohant az anyjához, félbeszakadozó felkiáltásokkal, lázas kérdésekkel követelt magyarázatot arra, amit látott. He had fled for safety to the habitation of his parents. He found it deserted. The first voice he heard was that of Fanny crying for help. The first sight that presented itself was his mother, to all appearance dead, lying on the floor of the turret. Azért menekült biztonságba szülei otthonába, de azt elhagyatva találta. Az első hang, amit hallott, Fannyé volt, amint segítségért kiált, és az első kép, amivel szembesült, anyja, aki mozdulatlanul, mintha halott lenne, a toronypadlóján feküdt. Her recovery was followed by brief explanations, and a consultation of how his safety was to be provided for. Amint magához tért, rövid magyarázat következett, majd tanácskozás arról, miként biztosítsák Henry épségét. The name of Chaumont excited his bitterest execrations. Chaumont neve a legkeserűbb átkozódásokat váltotta ki belőle. With a soldier's haughty resolve, he was darting from the castle to meet and to wreak vengeance on his rival.
Katonás, gőgös elhatározással készült kirohanni a kastélyból, hogy megkeresse és megbüntesse a riválisát. His mother threw herself at his feet, clasping his knees, calling wildly on him not to desert her. Anyja a lábai elé vetette magát, a térdét szorongatva könyörgött neki, hogy ne hagyja el őt. Fanny's gentle, sweet voice was of more avail to calm his passion. Fanny szelíd, édes hangja azonban többet ért, hogy lecsillapítsa. Chevalier, she said, it is not thus that you must display your courage or protect the helpless. Lovag, mondta, nem így kell kimutatni a bátorságát, sem így megvédenie a rászorulókat. To encounter yonder infuriated mob would be to run on certain death. You must preserve yourself for your family. You must have pity on your mother, who cannot survive you. Ha szembeszáll azzal a dühött csőcselékkel, az a biztos halálba rohanás volna. Meg kell őriznie magát a családjáért. Könyörüljön az édesanyján, aki nem élné túl, ha maga odaveszne. Be guided by me, I beseech you. Kérem, engedje, hogy én vezessem. Henry yielded to her voice, and a more reasonable arrangement took place. Henry engedett a lány szavainak, és észszerűbb megoldást találtak. The departure of Madame de Marville and Fanny was expected at the village, and a pledge had been given that they should proceed unmolested. A faluban számítottak rá, hogy Madame de Marville és Fanny elhagyja a kastélyt, és ígéret született rá, hogy zavartalanul távozhatnak. But deeply had the insurgents sworn that if the governor or his son, whose arrival in the chateau had been suspected, attempted to escape with them, they should be immediately sacrificed to justice. Azonban a lázadók esküvel fogadták, hogy ha a kormányzó vagy annak fia, akinek megérkezését a kastélyba sejtették, megpróbálna velük együtt elmenekülni, azonnal igazságszolgáltatás áldozata lesz. No disguise would suffice. The active observation of their enemies was known. Nem létezett olyan álcázás, ami elég lett volna. Köztudott volt, milyen éberen figyelik őket az ellenfeleik. Every inhabitant of the castle had been numbered, the fate of each ascertained, save that of the two most detested, the governor, whose flight had not been discovered, and his son, whose arrival was so unexpected and ill-timed. A kastély minden lakóját számon tartották, mindegyikük sorsát ismerték, kivéve a két leginkább gyűlöltét. A kormányzóét, akinek meneküléséről nem tudtak, és fiáét, akinek felbukkanása váratlan. És nagyon rosszkor jött. As still they consulted, a beat to arms was heard in the valley below. It was the signal that the attack on the empty castle walls would soon begin. Amíg még tanakodtak, felhangzott a völgyben a riadó, jelezve, hogy hamarosan megkezdődik a támadás az üresen álló kastélyfalak ellen. There was no time for delay or hesitation. Nem maradt idő késlekedésre vagy habozásra. Henry placed himself at the bottom of the chariot. Straw and a variety of articles were heaped upon him. The two women ascended in trepidation, and the old gardener sat in front and held the reins. Henry a szekér aljába feküdt, szalmát és egyéb holmikat halmoztak rá. A két nő izgatottan helyet foglalt a kocsiban, az öreg kertész pedig előre ült, és magához vette a gyeplőt. In consequence of the disturbed state of the districts through which they were to pass, where the appearance of one of the upper classes excited the fiercest enmity and frightful insult, if not death, was their sure welcome, Madame and her friend assumed a peasant's garb. Azokban a zavargásokkal teli vidékekben, amelyeken keresztül kellett haladniuk, ahol egy előkelőbb származású ember felbukkanása a legádázabb ellenségeskedést és legalábbis szörnyű sértegetést, ha nem halált vont maga után, Madame és társa paraszti ruhát öltöttek. And thus they wound their way down the steep, the unhappy lady weeping bitterly, Fanny with tearless eyes, but with pale cheek and compressed lips, gazing for the last time on the abode which had been her refuge when in helpless infancy. She was left an orphan, where kindness and benevolence had waited on her, and where her days had passed in innocence and peace. Így ereszkedtek le a meredek úton. A szerencsétlen asszony keservesen zokogott, Fanny pedig könnyek nélkül, de sápadt arccal és összeszorított ajkakkal pillantott utoljára arra a hajlékra, amely menedéke volt,
amikor tehetetlen gyermekként árván maradt, ahol jóság és emberszeretet vette körül. És ahol napjai ártatlanságban és békében teltek. And he drives us away, him whom I loved, whom I love. Oh misery! És most ő űző el minket. Ő, akit szerettem, akit szeretek. Ó, micsoda nyomorúság! They reached the foot of the eminence on which the chateau was placed, and proceeded along the road which led directly through the village. Leértek arra a hegylábra, amelyen a kastély állt, és azon az úton mentek tovább, amely egyenesen átvezetett a falun. With the approach of danger, vain regrets were exchanged for a lively sense of fear in the bosom of the hapless mother, and for the exertion of her courage and forethought in Fanny's more energetic mind. A fenyegető veszély közeledtével a szerencsétlen anya hiába való bánata heves félelemmé alakult, míg Fanny, energikusabb elméjében inkább az előrelátó bátorság vette át a főszerepet. They passed a peasant or two, who uttered a malediction or imprecation on them as they went, then groups of 2 or 3, who were even more violent in gesture and menace, when suddenly the sound of many steps came on their ears. And at a turn of the road they met Chaumont with a band of about 20 disciplined men. Elhaladtak egy-két parasztember mellett, akik átkot vagy fenyegetést kiabáltak utánuk. Majd 2-3 fős csoportok jöttek, még fenyegetőbb mozdulatokkal és gesztusokkal. Egyszer csak sok lépés zaja ütötte meg a fülüket, és az út egy kanyarulatánál szembe találkoztak Chaumonttal, aki mintegy 20 fegyelmezett emberből álló csapatot vezetett. Fear not, he said to Madame de Marville. I will protect you from danger till you are beyond the village. Ne féljen, mondta Madame de Marville-nek. Megvédi önöket a veszélytől, amíg túl nem jutnak a falun. With a shriek, the lady, in answer, threw herself in Fanny's arms. Az úrnő visítva, válaszul Fanny karjaiba vetette magát. Fear not, madam, he dares not injure you. Ne féljen, asszonyom, ő nem mer bántani. Begone, Louis. Insult us not by your presence. TNJL, Louis. Ne sérteges minket a jelenléteddel. Begone, I say. Takarodj, ezt mondom. Fanny spoke angrily. Fanny dühösen szólt. She had not adopted this tone, but that the lady's terror, and the knowledge that even then the young soldier crouched at their feet, burnt to spring up and confront his enemy, made her use an authority which a woman always imagines that a lover dare not resist. Nem szokott ilyen hangot megütni, ám az asszony rémülete és az, hogy tudta, a fiatal katona ott lapul a lábuknál, és alig várja, hogy felugorjon és szembeszálljon ellenségével, arra késztette, hogy olyan határozottsággal szóljon, aminek egy nő szerint a szerelmes férfi nem mer ellenszegülni. I do not insult you, repeated Chaumont. I save you. Nem sértegetlek, ismételte Chaumont. Én megmentelek titeket. I have no quarrel with the lady. Tyrants alone need fear me. Nincs vitám az asszonnyal, csak a zsarnokoknak van félnivalójuk tőlem. You are not safe without my escort. Nem lennének biztonságban a kíséretem nélkül. Do not you, false girl, irritate me. Te pedig, te álnok lány, ne bőszítsd fel engem. I have ensured her escape, but yours, you are in my power. A menekülését biztosítottam, de a tiéd. Te az én hatalmamban vagy. A violent movement at the bottom of the charrette called forth all Fanny's terrors. A szekér aljából hirtelen, erőszakos mozdulat hallatszott, ami felébresztette Fanny minden félelmét. Take me, she cried. Do with me what you please, but you dare not, you cannot raise a finger against the innocent. Vigilengem. Kiáltotta, tégy velem, amit akarsz, de nem mered, nem tudod bántani az ártatlant. Begone, I say. Let me never see you more. Takarod, mondom. Ne lássalak soha többé. You are obeyed. Ingedelmiskedem. On you fall the consequences. Viseld a következményeit. Thus, after many months of separation, did Fanny and her lover meet.
Így találkozott újra, sok hónapos különlét után, Fanny és szerelme. She had purposed when she should see him to make an appeal to his better nature. His reason. She had meant to use her all-persuasive voice to recall him from the dangerous path he was treading. Eredetileg azt tervezte, hogy ha találkozik vele, a férfi jobbik énjéhez, az eszéhez fordul majd. Meggyőző szavaival akarta visszatéríteni a veszélyes útról, amelyre rálépett. Several times indeed since his arrival in the valley, she had endeavored to obtain an interview with him, but he dreaded her influence. He had resolved on revenge, and he feared to be turned back. Valóban több ízben is próbált vele beszélni, amióta a férfi megérkezett a völgybe, ám ő tartott a lány hatásától. Elhatározta a bosszút, és félt, hogy Fanny eltántorítja. But now the unexpected presence of his rival robbed her of her self-possession, and forced her to change her plans. Ám most riválisa váratlan jelenléte megfosztotta higgadtságától, és rákényszerítette, hogy megváltoztassa a terveit. She saw frightful danger in their meeting, and all her endeavors were directed to the getting rid of her lover. Szörnyű veszedelmet látott kettejük találkozásában, így minden igyekezetével arra törekedett, hogy elküldje a férfit. Louis and his companions proceeded towards the chateau, while the chariot of the fugitives moved on in the opposite direction. Louis és társai a kastély felé vonultak, míg a menekülők szekere az ellenkező irányba indult tovább. They met many a ferocious group, who were rushing forward to aid in the destruction of their home, and glad they were in that awful hour, that any object had power to divert the minds of their enemies from attention to themselves. Számos vadcsoporttal találkoztak, akik rohanvást mentek, hogy segítsenek lerombolni az otthonukat. Örültek, hogy ebben a rémisztő órában akadt bármi, ami elterelte ellenségeik figyelmét róluk magukról. The road they pursued wound through the valley, the precipitous mountain on one side, a brawling stream on the other. Az út, amelyen haladtak, kanyarogva futott a völgyben. Az egyik oldalon meredek hegy, a másikon egy zúgó patak. Now they ascended higher and now again descended in their route, while the road, broken by the fall of rocks, intersected by torrents, which tore their way athwart it, made their progress slow. Hol felfelé kapaszkodtak, hol ismét leereszkedtek, miközben a kőomlásokkal szaggatott és patakok. Általátszelt út, ahol a víz keresztben tört utat, lassította az előrejutásukat. To get beyond the village was the aim of their desires, when lo! Just as they came upon it, and were in the very midst of its population, which was pouring towards the castle, suddenly the chariot sank in a deep rut. It half upset, and every spoke in the wheel giving way rendered the vehicle wholly useless. Az volt a vágyuk, hogy túl legyenek a falun. Ám íme, épp amikor odaértek, és a nép tömegében találták magukat, amely a kastély felé özönlött, a szekér hirtelen belecsúszott egy mély keréknyomba. Félig felborult, és a kerék küllői sorra eltörtek, használhatatlanná téve a járművet. Fanny had indeed already sprung to the ground to examine what hope remained. There was none. Fanny már le is ugrott a földre, hogy megnézze, van-e még remény, de semmi lehetőség nem maradt. Grand Dieu! We are lost! Were the first words that escaped her, while Madame stood aghast, trembling, almost insensible, knowing that the hope of her life, the existence of her son, depended on these miserable moments. Istenem! Elvesztünk! Ezek voltak az első szavak, melyek elhagyták az ajkát, miközben madame döbbenten állt, reszketve, szinte öntudatlanul, tudva, hogy egész élete reménye, fia léte nyomorúságos pillanatoktól függ. A peasant who owed Fanny some kindness now advanced, and in a kind of cavalier way, as if to blemish as much as he could the matter of his offer by its manner, told them that, for the pleasure of getting rid of the aristocrats, he would lend his car, there it was. Let them quickly bestow their lading in it, and pursue their way. Ekkor odalépett egy paraszt, aki valaha tartozott Fannynak némi jó indulattal, és aféle lekezelő stílusban, mintha ezzel akarná kissé elrontani jó cselekedete fényét. Közölte, hogy akár kölcsönadja nekik a szekerét, csak mert élvezi, hogy megszabadulhat az arisztokratáktól. Ott áll a szekér, pakolják át gyorsan a holmiaikat,
aztán folytassák az útjukat. As he spoke, he caught up a box, and began the transfer from one car to the other. Miközben beszélt, felkapott egy ládát, és elkezdte átrakni az egyik szekérről a másikra. No, no, cried Madame de Marville, as, with a scream, she sprang forward and grasped the arm of the man as he was in the very act of discovering her son's hiding place. Nem, nem, kiáltotta Madame de Marville, miközben sikoltva előre lendült, és megragadta a férfi karját, épp mielőtt felfedhette volna a fia rejtek helyét. We will accept nothing from our base enemies. Begone with your offers. We will die here, rather than accept anything from such canaille. Nem fogadunk el semmit az aljas ellenségeinktől. Takarodj az ajánlataiddal. Itt halunk meg, de nem kérünk semmit az eféle kanaille-tól. The word was electric. Ez a szó elektromos hatású volt. The fierce passions of the mob, excited by the mischief they were about to perpetrate, now burst like a stream into this new channel. A feldühödött tömeg szenvedélyei, amelyeket eddig is fűtött a közelgő pusztítás, most úgy csaptak át ebbe az új mederbe, mint a kiáradó folyó. With violent execrations they rushed upon the unfortunate woman. They would have torn her from the car, but already her son had sprung from his hiding place, and striking a violent blow at the foremost assailant, checked for a moment their brutal outrages. Dühös átkozódással rontottak az asszonyra. Kitépték volna a kocsiból, de a fia időközben előugrott a rejtek helyéről, és heves ütést mért az első támadóra, ezzel egy pillanatra megakasztva vaddühüket. Then again, with a yell, such as the savage Indians alone could emulate, they rushed on their prey. Majd újfent, olyan ordítással, melyet csak az indián harcosokéhoz lehetett hasonlítani, rátámadtak áldozatukra. Mother and son were torn asunder, and cries of "Abies les aristocrats! A la lantern!" declared too truly their sanguinary designs. Anyát és fiát elszakították egymástól, és a le az arisztokratákkal, föl a lámpavasra. Kiáltások túl egyértelműen jelezték vérszomjas szándékaikat. At this moment Louis appeared, Louis, whose fears for Fanny had overcome his indignation, and who returned to guard her, while she, perceiving him with a burst of joy, called on him to rescue her friends. Ebben a pillanatban megjelent Louis, aki Fanny iránti aggodalmában félretette a haragját, és visszatért, hogy megvédje őt. Fanny pedig, amint meglátta, örömtől fűtve kiáltott neki, hogy mentse meg a barátait. His cry of "Arretez-vous" was loud and distinct amidst the uproar. Hangos és tiszta álljatok meg! Kiáltása jól hallatszott az űrzavarban. It was obeyed, and then first he beheld his rival, his oppressor, his enemy in his power. Engedelmeskedtek is, és ekkor pillantotta meg először Louis a riválisát, az elnyomóját, az ellenségét a saját hatalmában. At first, rage inflamed every feature, to be replaced by an expression of triumph and implacable hatred. Eleinte dű lobbant fel minden vonásán, majd a diadal és a könyörtélyelen gyűlölet kifejezése vette át a helyét. Fanny caught the fierce glance of his eye, and grew pale. Fanny észrevette vad tekintetét, és elsápadt. She trembled as, trying to be calm, she said, "Yes, you behold he is here." Reszketett, miközben higgadtságot erőltetve magára megszólalt. Igen, látod, itt van. And you must save him and your own soul. És meg kell mentened őt, és a saját lelkedet. Rescue him from death, and be blessed that your evil career enables you at least to perform this one good action. Mentsd meg a haláltól, és légy áldott, hogy bűnös utat során legalább ezt az egyetlen jó tettet megteheted. For a moment Louis seemed seeking for a word, as a man, meaning to stab, may fumble for his dagger's hilt, unable in his agitation to grasp his weapon. Egy pillanatig úgy tűnt, Louis keresi a szavakat, mint aki késsel akar döfni, de izgalmában nem találja a markolatot. My friends, at length he said, let the women depart, we have promised it. Barátaim, mondta végül, engedjük el a nőket, megígértük.
Ye may deal with the young aristocrat according to his merits. A fiatal arisztokratával pedig bánjatok kedvetek szerint. A la lantern, burst in response from 100 voices. A lampa vazra vele, Harsant fel 100 torokból a válasz. Let his mother first depart. Az anyját előbb engedjétek el. Could it be Louis that spoke these words, and had she loved this man? Tényleg Louis mondta ezeket a szavakat. És ő szerette ezt az embert. To appeal to him was to rouse a tiger from his lair. Hozzá fordulni olyan volt, mintha egy tigris rejtekét háborgatnák. Another thought darted into Fanny's mind. She scarcely knew what she said or did, but already knives were drawn. Already, with a thrill of horror, she thought she saw the blood of her childhood's playmates spilt like water on the earth. Egy másik gondolat villant át Fanny agyán. Alig tudta, mit mond vagy mit tesz. De már előkerültek a kések. Már is borzongással telve képzelte maga elé, hogy gyermekkori pajtása vére úgy ömlik, akár a víz a földre. She rushed forward, she caught the upraised arm of one. He is no aristocrat, she cried. He is my husband. Will you murder one who, forgetting his birth, his duty, his honor, has married a peasant girl, one of yourselves? Előre lendült. Megragadta az egyik felemelt kart. Ő nem arisztokrata. Kiáltotta. A férjem. Megölnétek azt, aki a származását, kötelességét, becsületét félredobva egy parasztlánnyal, egy közétek tartozóval, kötött házasságot. Even this appeal had little effect upon the mob, but it strangely affected her cruel lover. Még ez a felkiáltás is alig hatott a tömegre, de szokatlan erővel érintette a kegyetlen szerelmest. Grasping her arm with iron fingers, he cried, Is this tale true? Vasmarkával megfogta a karját, és felkiáltott. Igaz ez a történet? Art thou married to that man, his wife? Hozzámentél, az ő felesége vagy? Even so. The words died on her lips as she strove to form them, terrified by their purport and the effect they might produce. Úgy van. Dió elhalt az ajkán, miközben rettegett annak jelentésétől és attól, milyen hatást kelthet. An inexplicable expression passed over Chalmont's face. The fierceness that jealousy had engendered for a moment was exalted almost to madness, and then faded wholly away. Megmagyarázhatatlan kifejezés suhant át Chaumont arcán. A féltékenység táplálta vadság egy pillanatra őrületig fokozódott, majd teljesen eltűnt. The stony heart within him softened at once. A kővédermet szív hirtelen meglágyult. A tide of warm, human and overpowering emotion flowed into his soul. He looked on her he had loved, on her whom he had lost forever, and tears rushed into his eyes as he saw her trembling before him. Hatalmas, meleg, emberi és mindent elsöprő érzés áradt a lelkébe. A lányra pillantott, akit szeretett. És akit örökre elveszített. És könnyek szöktek a szemébe, amikor látta, hogy Fanny reszket előtte. Fear not, at last he said. Fear neither for him nor yourself. Ne félj, mondta végül. Ne félsd őt, és ne félsd magadat se. Poor girl. So young you shall not lose all, so young you shall not become a widow. Szegény lány. Ilyen fiatalon nem vesztesz el mindent. Nem válsz özveggyé. He shall be saved. Meg fogom menteni. Yet it was no easy task, even for him, to stem the awakened passions of the bloodthirsty mob. Még neki sem volt könnyű feladata, hogy megfékezze a vérszomjas tömeg feltámadt indulatát. He had spent many an hour in exciting them against their seigneurs, and now at once to control the violence to which he had given rise seemed impossible. Sok órát töltött azzal, hogy a földesuraik ellen uszítsa őket, és most, egyik pillanatról a másikra, épp azt az erőszakot kellett volna lecsillapítania, amelynek ébredését ő maga segítette elő, ez lehetetlennek tűnt. Yet his energy, his strong will overcame all opposition. Mégis az ő ereje és erős akarata minden ellenállást legyőzött. They should pierce the chevalier's heart, he swore, through his alone. Megesküdött, hogy ha a chevalier szívét át is döfik,
előbb az övén kell keresztül jutniuk. He prevailed. Győzött. He took the rein of their mule, and led them out of the village. Kezébe vette az öszvér kantárát, és kivezette őket a faluból. All were silent. Fanny knew not what to say, and surprise held the others mute. Mindenki hallgatott. Fanny nem tudta, mit mondjon, a többieket pedig a döbbenet némította el. Louis went with them until a turn in the road hid them from the view of the village. Louis elkísérte őket addig, amíg az út kanyarulata végleg el nem takarta őket a falu szeme elől. What his thoughts were none could guess. He looked calm as resigning the rein into the chevalier's hands. He gently bade them farewell, touching his hat in reply to their salutations. Senki sem tudhatta, mi járt a fejében. Külsőleg nyugodtnak tűnt, amikor átadta a kantárt a fiatalembernek, és halkan azt mondta, Isten veletek, miközben kalapját érintette a búcsúzásukra. They moved on, and Fanny looked back to catch a last view of her lover. He was standing where they left him, when suddenly, instead of returning on his steps into the village, she saw him with rapid strides ascend the mountainside, taking a well-known path that conducted him away from the scene of his late exploits. Tovább indultak, és Fanny hátra nézett, hogy utoljára pillanthassa meg a szerelmét. Ott állt, ahol elbúcsúztak, majd ahelyett, hogy visszatért volna a faluba, hirtelen gyors léptekkel elindult felfelé a hegyoldalon, egy jól ismert ösvényen, amely elvezette a legutóbbi tetteinek helyszínéről. His pace was that of a man flying from pursuers. Soon he was lost to sight. Úgy haladt, mint aki menekül az üldözői elől, hamar eltűnt a szemük elől. Astonishment still kept the fugitives silent as they pursued their way, and when at last joy broke forth, and Madame de Marville, rejoicing in their escape, embraced again and again her son, he with the softest tenderness thanked Fanny for his life. She answered not, but wept bitterly. A menekülők sokáig szólni sem tudtak a megdöbbenéstől, ahogy tovább haladtak. Amikor végre kitört belőlük az öröm, és Madame de Marville megkönnyebbülve ünnepelte a megmenekülésüket. Újra és újra megölelve fiát, ő a leggyengédebb módon köszönte meg Fannynak, hogy megmentette az életét. A lány azonban nem felelt, csak keservesen sírt. Late that night they reached the destined chalet, and found Monsieur de Marville arrived. Késő éjjel érkeztek meg a megbeszélt kunyhóhoz, ahol Monsieur de Marville már ott volt. It was a half-ruined, miserable habitation perched among the snows, cold and bare. Food was ill to be obtained, and danger breathed around them. Félromos, nyomorúságos épület volt a hómezők között, hideg és kopár. Ennivalót alig lehetett szerezni, és mindenütt leselkedett rájuk a veszély. Fanny attended on them with assiduous care, but she never spoke of the scene in the village, and though she strove to look the same, Henry never addressed her, but she grew pale, and her voice trembled. Fanny szorgosan gondoskodott róluk, de sosem említette a faluban történteket. És noha igyekezett ugyanúgy viselkedni, Henry valahányszor hozzászólt, elsápadt, és megremegett a hangja. She could not divine her absent lover's thoughts, but she knew that he believed her married to another, and that other, earnestly though she strove to rule her feelings, became an object of abhorrence to her. Nem tudta kifürkészni távol lévő szerelme gondolatait, de tudta, hogy az hiszi. Máshoz ment feleségül, és hiába próbálta érzelmeit kordában tartani, a másik férfi idővel az undor tárgyává vált számára. 3 weeks they passed in this wretched abode. 3 weeks replete with alarm, for the district around was in arms, and the life of Monsieur de Marville loudly threatened. 3 hetet töltöttek ebben a nyomorúságos hajlékban. 3 hetet, telve rettegéssel, mert a környék fegyverben állt, és Monsieur de Marville életét nyíltan fenyegették. They never slept, but they dreaded the approach of the murderers. Food they had little, and the inclement season visited them roughly. Sose tudtak úgy aludni, hogy ne féltek volna a gyilkosok érkezésétől. Kevés élelmük volt, ráadásul az ordidő is keményen lesújtott rájuk. Fanny seemed to feel no inconvenience. Her voice was cheerful. To console, encourage, and assist her friends appeared to occupy her whole heart.
Fanny úgy tűnt, semmiféle nehézséget nem érez. A hangja derűs volt, mintha teljesen annak szentelte volna magát, hogy vigasztalja, bátorítsa és segítse társait. At length one night they were roused by a violent knocking at the door of their hut. Monsieur de Marville and Henry were on their feet in a moment, seizing their weapons as they rose. Végül egy éjjel erős dörömbölés verte fel őket a viskó ajtaján. Monsieur de Marville és Henry azonnal talpra szökkent, fegyvert ragadva. It was a domestic of their own, come to communicate the intelligence that the troubles were over, that the legal government had reasserted its authority, and invited the governor to return to Bern. A saját cselédjük volt az, aki eljött közölni a hírt, hogy a zavargásoknak vége. A törvényes kormány ismét érvényre juttatta hatalmát, és hívták a kormányzót, térjen vissza Bernbe. They descended from their mountain refuge, and the name of Louis hovered on Fanny's lips, but she spoke it not. Alászálltak a hegyi menedékükről, és Louis neve ott lebegett Fanny ajkán, de nem mondta ki. He seemed everywhere forgotten. Úgy tűnt, mindenütt megfeledkeztek róla. It was not until some time afterwards that she ascertained the fact that he had never been seen or heard of since he had parted from her on the morning of their escape. Nem sokkal később tudta csak meg, hogy a férfit azóta, mióta azon a reggelen elváltak, senki sem látta, és senki sem hallott róla. The villagers had waited for him in vain. They suspended their designs, for they all depended upon him. But he came not. A falubeliek hiába várták. Elhalasztották a terveiket, mert mindannyian ráépítettek, de nem jelent meg. Monsieur and Madame de Marville returned to their chateau with their son, but Fanny remained behind. Monsieur és Madame de Marville a fiúkkal visszatértek a kastélyba, de Fanny hátra maradt. She would not inhabit the same roof as Henry. She recoiled even from receiving further benefits from his parents. Nem akart egy fedél alatt élni Henryvel. Még azt is elutasította, hogy továbbra is élvezze a szülei jó téteményeit. What could she do? Mighty tehetet volna. Louis would doubtless discover the falsehood of her marriage, but he dared not return, and even if he communicated with her, even though yet she loved him, could she unite herself with one accused too truly of the most frightful crimes? Louis kétségtelenül rájönne a házassága hazugságára, de nem mert visszatérni, és ha mégis érintkezett volna vele, noha a lány még szerette, vajon hozzámehetne-e ahhoz, akit joggal vádoltak a legrettenetesebb bűntettekkel? At first, these doubts agitated her, but by degrees they faded as oblivion closed over Chaumond's name. And he came not, and she heard not of him, and he was as dead to her. Eleinte ezek a kételyek gyötörték, de fokozatosan elhalványultak, ahogy feledés borult Chaumont nevére. Ő pedig nem jött, a lány semmit sem hallott róla, mintha meghalt volna számára. Then the memory of the past revived in her heart, her love awoke with her despair. His mysterious flight became the sole occupation of her thoughts. Time rolled on and brought its changes. Ekkor azonban újra élet benne a múlt emléke. Kétségbeesése felébresztette a szerelmét is. Rejtélyes eltűnése töltötte ki minden gondolatát, és az idő csak telt, elhozva a maga változásait. Madame de Marville died. Henry was united to another. Fanny remained to her own thoughts, alone in the world. Madame de Marville meghalt. Henry más nővel kötött házasságot. Fanny pedig magára maradt, saját gondolataival, a világban. A relation who lived at Subiaco sent for her, and there she went to take up her abode. Egy Subiacóban élő rokona hívta magához, és oda költözött. In vain she strove to wean herself from the memory of Louis. Her love for him haunted her soul. Hiába próbálta kitépni magából a Louis iránti emléket, a férfi iránt érzett szerelme kísértette a lelkét. There was war in Europe, and every man was converted into a soldier. The country was thinned of its inhabitants, and each victory or defeat brought a new conscription. Háború dúlt Európában, és minden férfit besoroztak katonának. Ritkult a lakosság, és minden győzelem vagy vereség újabb sorozást eredményezett. At length peace came again, and its return was celebrated with rejoicing.
Végül újra eljött a béke, s ezt örömünnepekkel fogadták. Many a soldier returned to his home, and one came back who had no home. Sok katona tért vissza az otthonába, és akadt olyan is, akinek már nem volt hová mennie. A man, evidently suffering from recent wounds, wayworn and sick, asked for hospitality at Fanny's cottage. It was readily afforded, and he sat at her cottage fire, and removed his cap from his brow. Egy férfi, aki szemlátomást friss sebeket hordozott, kimerült és beteg volt, szállást kért Fanny házánál. Szívesen fogadták, és ő leült a tűz mellé a kunyhóban, levette sapkáját a homlokáról. His person was bent, his cheeks fallen in. Yet those eyes of fire, that quick, animated look, which almost brought the bright expression of youth back into his face, could never be forgotten. A testtartása görnyedt, az arca beesett. De az a tüzes tekintet, az az élénk, pezsgő tekintés, ami szinte visszaadta fiatalságának derűs kifejezését, felejthetetlen volt. Fanny gazed almost in alarm, and then in joy, and at last, in her own sweet voice, she said, "Ik toi Louis, tu osseus de retour." Fanny előbb szinte rémülten, majd örömmel nézte, aztán végül a maga lágy hangján szólt. És te, Louis, te is visszatértél. Louis had endured many a sorrow and many a hardship, and most of all, he had been called on to wage battle with his own fierce spirit. Louis sok bánatot és nélkülözést élt át, de mindenekelőtt saját vad lelkével kellett megküzdenie. The rage and hate which he had sedulously nourished suddenly became his tormentors and his tyrants, at the moment that love, before too closely allied to them, emancipated itself from their control. A harag és gyűlölet, amelyet oly szorgalmasan táplált, váratlanul kínzóivá és zsarnokaivá lettek. Éppen abban a pillanatban, amikor a szerelem, amely addig túlságosan is egybefonódott velük, felszabadította magát uralmuk alól. Love, which is the source of all that is most generous and noble in our nature, of self-devotion and of high intent, separated from the alloy he had blended with it, asserted its undivided power over him. Strange that it should be so at the moment that he believed that he had lost her he loved forever. A szerelem, amely mindannak a forrása, ami a legöncetlenebb és legnemesebb bennünk, Sami. Önfeláldozásra és magasrendű célokra sarkal. Most, hogy megszabadult attól a salaktól, amivel ő vegyítette, egészen úrrá lett rajta. Furcsa, hogy mindez akkor történt, amikor úgy hitte, örökre elveszítette a lányt, akit szeretett. All his plans had been built for revenge. Minden terve a bosszúra épült. He would destroy the family that oppressed him, unbuild stone by stone the proud abode of their inheritance. He would be the sole refuge and support of his mistress in exile and in poverty. El akarta pusztítani azt a családot, amely elnyomta őt. Kövenként szét akarta hordani gőgös otthonukat. Egyedüli menedéke és támasza akart lenni szerelmének a száműzetésben és a nyomorban. He had entered upon his criminal career with this design alone, and with the anticipation of ending all by heaping benefits and the gifts of fortune upon Fanny. Egyedüle szándékkal lépett bűnös útjára, és azt remélte, hogy végül mindent lezárhat azzal, hogy szerencseáldozatot és áldást halmoz Fannyra. The very steps he had taken, he now believed to be those that occasioned his defeat. Most pedig úgy gondolta, pont azok a lépések, amelyeket megtett, okozták a bukását. He had lost her, the lovely and the good. He had lost her by proving unworthy, yet not so unworthy was he as to make her the victim of his crimes. Elvesztette őt, a gyönyörűt és a jót, elvesztette azzal, hogy méltatlannak bizonyult. Mégsem volt annyira alávaló, hogy a lányt a bűntettei áldozatává tegye. The family he had vowed to ruin was now hers, and every injury that befell them visited her. To save her he must unweave his pernicious webs, to keep her scatheless, his dearest designs must fall to the ground. Az a család, amelynek romlását esküdött, most az ő családja lett, és minden sérelem, ami őket érte, Fannynak is fájt. Ha a lányt meg akarta óvni, fel kellett bontania ártalmas hálóit, s hogy őt sértetlenül megőrizze, legdrágább terveinek kudarcba kellett fulladniuk.
A veil seemed rent before his eyes. He had fled, for he would not assist in the destruction of her fortunes. He had not returned, for it was torture to him to know that she lived, the wife of another. Mintha függöny szakadt volna fel a szeme előtt. Elmenekült, mert nem akarta tönkretenni a lány életét. Nem tért vissza, mert kín volt számára tudni, hogy ő más férfi felesége. He entered the French army, but in every change his altered feelings pursued him, and to prove himself worthy of her he had lost was the constant aim of his ambition. Belépett a francia hadseregbe, de bármerre fordult, a megváltozott érzései továbbra is kísérték, és az lett az állandó célja, hogy bizonyítsa, méltóvá vált ahhoz, akit elveszített. His excellent conduct led to his promotion, and yet mishaps still waited on him. Kiváló magatartása előléptetést hozott neki, és mégis, a bal szerencse továbbra is kísérte. He was wounded, even dangerously, and became so incapable of service as to be forced to solicit his dismission. Megsebesült, méghozzá súlyosan, és annyira alkalmatlanná vált a szolgálatra, hogy kénytelen volt felmentését kérni. This had occurred at the end of a hard campaign in Germany, and his intention was to pass into Italy, where a friend, with whom he had formed an intimacy in the army, promised to procure him some employment under government. Ez egy Németországban vívott nehéz hadjárat végén történt, és terve az volt, hogy Itáliába megy, ahol egy hadseregbeli barátja ígérte, hogy kormányzati alkalmazást szerez neki. He passed through Subiaco in his way, and, ignorant of its occupiers, had asked for hospitality in his mistress's cottage. Subiacón keresztül utazott, és nem tudva, kik laknak ott, éppen abban a házban kért menedéket, amelyet egykori szerelme lakott. If guilt can be expiated by repentance and reform, as is the best lesson of religion, Lewis had expiated his. Ha a bűnt a bűnbánat és megjavulás által jóvá lehet tenni, ahogyan a vallás legjobb tanítása sugallja, akkor Louis már jóvá tette a sajátját. If constancy and love deserve reward, these lovers deserved that which they reaped in the happiness consequent on their union. Ha a szerelem álhatatossága jutalmat érdemel, akkor a szerelmesek is megérdemelték mindazt, amit egyesülésük boldogsága hozott számukra. Her image, side by side with all that is good in our nature, had dwelt in his heart, which thus became a shrine at which he sacrificed every evil passion. A lány képe az emberi természet minden jósága mellett élt a szívében, s ezáltal szentélyé vált benne, ahol minden rossz szenvedélyét feláldozta. It was a greater bliss than he had ever dared to anticipate to find, that in so doing, he had at the same time been conducing to the welfare of her he loved, and that the lost and idolized being whom he worshipped founded the happiness of her life upon his return to virtue. And the constancy of his affection. Nagyobb boldogság volt számára, mint azt valaha is remélni merte, hogy így cselekedve egyúttal hozzájárult a szeretett nő jólétéhez is, és hogy az az elveszettnek hitt, bálványozott lény, akit imádott, éppen az ő erényhez való visszatérésére és töretlen szerelmére építi a saját életének boldogságát. End. Thank you for listening and please subscribe for more bilingual stories. Check our playlist section to find optimal listening material for your language learning. We wish you a wonderful day.